Sziasztok, srácok, illetve lányok, az én nevem a Csuszkó, és a mai videóban elhozom nektek a legújabb videómat, egy Stumble Guys-os videómat, amiben jól láthatjátok, át fogom váltani a nevet, ilyen kínai, vagy valami ilyesmire, ilyen nagyon más, szóval nagyon kis rá, és azt a rohadt, hát ott egy emoji amúgy. És akkor pörgessünk is egyet, nézzük, hogy így kínaiban szerencsém lesz-e, vagy nem. Nyitok ezt kint, vagy nem. Egy macska, ezt fel is elklippelem, és megnézzük, ugye, hát tényleg nekem van egy ilyen színem, ez sokkal jobb. És menjünk akkor egy menetet, és nézzük meg, hogy így kínaiul, vagy nem tudom, Japán, ázsiai ország, így ázsiai országokban milyen a Stumble Guys, vagy hát milyen az ázsiai Stumble Guys. Ezek itt szerintem vagy ilyen európaiak. Jaj, nem itt kell menni. És én ugye tableten játszok, ezért nekem még arra is kell figyelni, hogy hogyan csinálom az ugrást, meg az ilyeneket. Szerencsére jó taktikám van. Csak ezt utálom, ezt a részt. Mert itt könnyen lebírok esni. Júj, ne! Így. Na ki a legprofibb? Ne. Jó! Yes! Szóval, boy! És amúgy szoktam Brawl Stars-ozni is, és hamarosan lesz egy olyan videó, holnap lesz egy olyan videó délután, amiben megmutatom nektek, hogy mi a legújabb seasonnek a újdonságai, meg az ilyenek, szóval ha nem akartok lemaradni róla, akkor feltétlenül kövessetek be, és akkor iratkozzatok fel, mert ez az lesz a rossz, és itt így, ne! És innen már csak át kell ugrani. GG. Mennyi Golden Genie van, érted? Az első speciál skin, azt figyelj, van vagy 8 millió. Nézzük, milyen mappot fog bedobni. Shit. Ott vagyok kint. És sajnos hát így kell nézni. Nem voltam az első, de jó kör voltam, hogy ez jó kör volt, de nem elég jó hozzám. Csípőcsavarás, még minden. Copyright. Nézzük. Mi van, még én free-ben megkapom a Golden Genie, még mindig én is. De én nem fogom felekvippelni, mert nem tudom, hogy melyik karakter leszek. Melyik karakter vagyok. És
Hát pörgessünk még Start a egyet. new language learning journey with Duolingo. Csak itt kell reklámot nézni tableten, sajnos. A cél a 6000 follower, vagy hát a 6000 feliratkozó, akkor Brawl Stars-os kreátorok is lehetünk, meg akár még Stumbleguys-osok is össze tudjuk hozni. Na nézzük, mit pörgetünk. Remélem egy bolt vagy valami speciális, de az eléggé ritka, szóval nem árt, hogyha felkötjük a gatyánkat, és akkor egy, most már csak 15 darab cucc kell, és tudok nyitni egy ilyet. Van egy ilyen epic viat, amiből jó lenne kinyitni például egy speciális, de hogyha ki is nyitunk egy speciálisat, akár, hát nem biztos, hogy én a Dynamitron, mert az nagyon jól néz ki az a skin, az nagyon szeretném. Még tudom, hogy sokatoknak biztos megvan meg. Azt a rohadt mennyi van! Zolika! Dick Zolika! Azt a rohadt mennyi Golden Jimmy! Anyád be fog laggolni a tablet. Nem szabad ordibálni, mert akkor kirégyelek. Hogy adom itt a trükkök? Azt milyen klácsol, tesó. Én itt nem fogok tudni beérni szerintem. Annak ütközik neki. Anyás. Mennyien csúszkálnak. De miért löksz ki, te? Nem látod, hogy Stumbleguys vagyok? Te, kiestem. Na de, kapunk itt 50 ilyen pontot. Nézzük, mit fogunk pörgetni. Igazából most itt meg fogom remélem duplázni. Azért nézzék reklámot. Van limites, jó. Lego Dreams. Elvileg ez nem tudom. Main round tree. Really ways you love you. Everyone sound see. Everybody's looking for something. Én jövök. Köztesó. Pörgetünk egy ilyet. És hogyha 50-et pörgetünk, akkor na, tudjátok, mi lesz. Azt a rohadt 150-nél már kipörgetünk egy karaktert. Na, itt vagyunk, és akkor pörgetünk van még 2. Én ezt az Antida is nagyon adnám. Állj meg! Ne! Mert ez az Ultra Guy, ez annyira fos. Már bocsánat, akik ezt szeretik. És a videó utolsó pörgetése. Nézzük, hogy a videónak mindig. Na, hát megnézem még. Ez a videó ennyi lett volna, tetszett, iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentbe, hogy milyen challenge-eket csinálják még, mivel bármilyen challenge jöhet, mert én azt elfogadom, és hát akkor sziasztok!